Kovács Péter, a Tolna megyei Kosárlabda Szövetség elnök helyettese emlékplakettet és oklevelet adott át Tolna megye 2019. évi legjobb férfi játékosának, Kovács Ákosnak és edzőjének, Dzunics Branislavnak. Ünnepséggel kezdődött tehát a 2021-es szezon első paksi mérkőzése a Gesztenyes úti sportcsarnokban. A díjátadó után a házigazda atomerőmű SMR a Duna Aszfalt DTKH Kecskemét együttesével nézett farkas szemet. Az első negyedben egyértelműen az ASE dominált, 24 pontig jutott, míg a túloldalon csapnivaló dobóformát mutatott a vendég, 5 büntető mellett mindössze egy tripla ért célba a mezőnykísérletek közül. 16 egységgel vezetett az Atom 10 perc után, sőt a második etapban Keppers kosarai után 34-14-et mutatott a tábla. Ezt követően azonban összekapta magát a látogató és Thomas révén egyre többször betaláltak, a különbség lassan csökkent. A nagyszünetben 50-36 volt az állás. A térfélcserét követően már inkább a küzdelem dominált, szigorodott a védekezés mindkét oldalon. Thomas tripláival és Dramichanin dupláival próbált közelebb férkőzni a piros-kékekhez a Kecskemét, de Béker és társai rendre felelni tudtak. 67-55-ről kezdődött a záró negyed, amelyben egyszerre izgalmas lett a meccs, a hajrára ugyanis egy labdásra faragta hátrányát a vendég. A paksiak esze és a szíve azonban helyén volt, a Dzunics legényeknek sikerült újítani, míg a váradi gárda elfáradt, végül 10 ponttal a házigazda bizonyult jobbnak. A végeredmény atomerőmű ese, Duna Aszfalt, DTKH Kecskemét, 87-77. Örülök, hogy meglett az első győzelmünk ebben a szezonban. Jól kezdtük a meccset, úgy gondolom végig kontrolláltuk. Arra kell figyelnünk a jövőben, hogy amikor egy ilyen nagyobb előnyünk van, azt azért arra jobban kell vigyáznunk. Amikor jól mozgattuk a labdát, több előnyünk volt, több jó dobóhelyzet, abból kevésbé tudtak minket leindítani. És talán minket zavart meg jobban, hogy center nélkül játszottak több időt, mint amennyit szoktak. De hát örülök még egyszer, csak ismételni tudom, hogy megvan az első győzelmünk. Végigfutottunk az eredmény után, ez annak köszönhető, hogy az elején rossz ritmusba kezdtünk, nem voltunk elég agresszívek védekezésben, és így a paksnak sok könnyű szituációt tudtunk adni, amikkel ők éltek. Erre készültünk is, egy paksi nagyon erős csapat, főleg itt hazai pályán, ők szeretik ezt a ritmust játszani, de ehhez nem voltunk elég kemények, ezen mindenféleképpen változtatnunk kell. Viszont a csapatnak is gratulálva volt tartásunk, visszajöttünk a mérkőzésbe, küzdöttünk. De idegenben jobban kell fókuszálnunk, és még keményebben kell játszani ahhoz, hogy győzelmet tudjunk szerezni.